új adással jelentkezünk, ez az idén a második, sorban pedig a 22. Az előző adásban azt láthattátok, hogy hogyan horgászunk téli halrajokban, ahol főleg keszekfélékre és pontyfélékre horgáztunk. A mai adás főszereplői pedig hazai vizeink legnagyobbra növő ragadozóhalai lesznek, a harcsák. A harcsapergetésen belül pedig a koratavaszi, gumihalas harcsapergetésre fogunk ma fókuszálni. Azt szeretném nektek bemutatni, hogy én hogyan is csinálom, hogyan horgászok tavasszal, plastikcsalikkal, kifejezetten harcsára. Tartsatok velem ezúttal is! Amikor harcsázásról beszélünk, akkor nyilván a legtöbb embernek az a kérdése, hogy hol keressük a harcsát. Hát ez egy nagyon összetett kérdés. Alapján azt lehet mondani, hogy medertöréseket, gödröket kell keresni, valamint nyilván nagyon jó helyek a műtárgyak környékei, például erőművek, alvize, hidak környéke, zsilipek környéke, különösen így tavasszal, ahol oxigéndús, limányos a víz, esetleg sok keszeg tartózkodik ott, keszegrajok, ivadékok, stb. De a legjobb talán az, hogy a tapasztalatainkra, valamint a környezetünkből nyert információkra hagyatkozunk, adott esetben ugye a helyi horgászokra, hiszen azokon a helyeken, ahol rendszeresen fognak harcsát, különösen így tavasszal, akár pergetve, akár kutyogtatva, akár fenekezve esténként, azokon a helyeken nyilván több harcsa van. A felszerelésről röviden, igazából 2 botot szoktam mostanában magammal hordani. Az egyik egy 17,5-56 g dobósúlyú és 225 cm hosszú. Nagyon szeretem ezt a botot. Ezen egy 40-es Nevis Rios van, és 16-os Fonod Ginor. Ezt szoktam használni a 40-50 g ösztömegű csalikhoz. A másik felszerelés pedig egy igazán erős kombó. Ez egy 80-120 g dobósúlyú Spinblade, a régi széria. Rajta pedig egy 40-es Nevis Secure. Ezt már az egészen nagy csalikhoz tudom használni. Ez a fej például 75 g-os, és látható, hogy hatalmas 20 cm-es gumihal van ráhúzva.
picivel mindig nagyobb fejet választok, mint ami szükséges lenne az adott vízhozam mellett. Ez például egy 75 g-os fej, ami most ideális, mert elég nagy a vízhozama a Tiszának, és a vastag zsinórba is eléggé bele tud kapaszkodni a sodrás, viszont ez a hatalmas nagy fej, ez lent tudja tartani a gumit egy lassú, egyenletes tekerés mellett, lent tudom tartani fenék közelbe a plasztikot, és hát abban reménykedek, hogy végig a fenéktől nem messze a harcsáknak a tartózkodási helyén vezettem el folyamatosan a gumit. Miután berom, én szoktam hagyni, hogy hagy menjen le a fenékre. És aztán pedig lassú, egyenletes hajtókar forgatás mellett lassan vontatom a fenék fölött. Néha megállítom, csak hogy ellenőrizzem, hogy milyen messze vagyok az ajzattól. Onnan tudom, hogy jó a fej, amit választottam, hogy amikor megállítom, akkor 1-2 másodpercen belül visszakoppan az ajzatra. Íme. Nyilván, hogyha csalit váltok, kisebb vagy nagyobb gumihalra, akkor újra kell kalibrálni az egész rendszert. Egy kisebb gumihalhoz, aminek kisebb és más alakú a teste, ahhoz nyilván egy másik méretű ólomfej fog passzolni. Néhány grammal kevesebb, ha pedig nagyobb gumihalat rakok föl még ennél is, akkor valószínűleg még nagyobb súlyra lesz szükségem ahhoz, hogy lent tudjam tartani ebben a mélységben. Ha nagyon nagy szélbe horgászok, akkor szeretem lefelé tartani a bocspiccet. Így kisebb a hasa a kint lévő zsinórnak, és nem tud belekapaszkodni annyira az erős tavaszi szél. Ez csak akadó volt. Your hands are stained with blood. The more you try, the more you lie. You can run, but you can't hide. Your hands are stained with blood. Whoa, whoa, whoa.
take. I was blind enough to believe that you and I were the same. But you wanted me only to be your slave. How can you look me in the eye? How dare you stand on sacred ground? Your hands are stained with blood. The more you try, the more you lie. You can run, but you can hide. Your hands are stained with blood. And now here we are again, face to face, bleeding to bitter ends. You can stop the final countdown. Eye for an eye, by the sun comes up on a bus, you drop down dead. Reckoning time is here and you're going down, going down. How can you look me in the eye? How dare you stand on sacred ground? Your hands are stained with blood. The more you try, the more you lie. You can run, but you can hide. Ez a fajta harcsapergetés sem egy egyszerű módszer. Bizony nagyon sokszor megyünk haza mi is úgy, hogy akár kapás nélkül vagy fogott hal nélkül fejezzük be a horgászatot. Tehát ez ezzel jár. Ilyenkor mindig rá kell szánni az időt a keresgélésre, több helyen megállni, meghorgonyozni, alaposan átfésülni a medret, akár többféle gumihallal, többféle twisterrel, plastikcsalival, és hát remélni abban, hogy elhúzzuk egy jobb harcsa orra előtt, és kiváltjuk belőle a támadási inget, és sikerül meg is fognunk. Amikor ballába